Ez mi volt? Most ez az kibaszott fölvétel. Amúgy ha Tesa feltesz YouTube-ja, akkor úgy nem teheti föl, mert akkor feljelentem a rendőrségem. Nem jelented. Amúgy nem vicces. De az... Egyszer föltettek és mentem a rendőrségem. Igen. De amúgy... De nem, mert anyukám mondta, meg a mamám is mondta. User in your channel start recording. Amúgy én reggel csak azért kelek föl reggel korán, hogy nézhessek Dóra a felfedezőt, mert olyan jó, amikor számolunk 10-ig angolul. De kezdve. Van, tú, valami, nem tudom, elfelejtettem már. Ez meg hol? Itt vagy még die. Nem anyád. Nem sokáig leszek itt. Miért? Neked is mondtam mamát. Amúgy mamám előbb ért, mondta, hogy fönnmaradhatok még 5 percet, mert 4-es tanuló lettem, és mondta, hogy most fönnmaradhatok sokáig. Mókusol. Ideig meg soha nem maradhattam fönt. Ez ráment arra a hangszabályozóra. Hát te nagyon hülye vagy, bassz meg. Te ezt tudtad? Nem, mert amúgy 4-es tanuló vagyok. Az azt jelenti, hogy jó tanuló. Én most hova szárjak neked? Nem olyan bunkók vagytok. Nem mondjuk. Akkor mikor mész el? Hát, nekem azt mondták, hogy 20-kor kell mennem. Hát akkor takarodsz. De még nincs 20. Hogy nem? Már rég 20 van. Én ismerem az órát. Nem mondjam. Mondd el. 20-kor kell menni. Azt úgy meg. Hallod? A 16 óra az mennyi? A volt neves. 4 óra. Bőgyi vagy. És a 9 óra? Az a 21 óra. Nem, a sima 9 te pöcs. Nem mondtad milyen este vagy milyen reggel kell mondani. Anyád, milyen este? Hát hány este van te fedetők? Hát van a tegnap este, meg ma este is van este, és holnap is lesz este. Azután is, nem? Amúgy miért teszed a fejed, hogy mi sűrű gyökér vagy? Nem vagyok gyökér. Adnám az örömes neved. Hagyjad az meg, megy YouTube-ra, azt kirögét pár ember. Nem megyek YouTube-ra. Fogadunk? Mi csinálod? Nem. Fogadunk? Úgy nem fogadok. Úgy felmegy az YouTube-ra, hogy ott bővölsz meg. Te szoktál hazudni, igaz? Az anyád. Anyukád nem mondta, hogy ne hazudj. De mamám is szoktam mondani. Mert jó sokat hazudsz most itt. Nem szoktam. Meg én megígértem a barátnőmnek, hogy nem hazudok. Semmi is a barátnő. 10 lesz. Amúgy már 10, haha. Hallod? 20 van. Sietned kéne. Még csak 18 van. Nem, 20 van. Nem, nálunk még 18, és itt így számoljuk, ezt mondjuk mi. Ha 20-kor nem mész el, bazd meg, szétbaszom a fejre. Nem tudod, hogy hol lakok. Fogadunk te köcsög. Fogadunk. Melyik város, mondjad? Én lebírom, Nem, lebírom kérni az IP-det. én is, szóval... Nem baj, akkor. Megnézzük, megnézzük melyik számítógép, megmutatja a gép hol laksz, meg vagy basszol. Oké, gyertek. Engem megvéd apukám meg a papám. Milyen szék lesznek basszol. Az nem ugyanaz? Bukád meg a papa? Az miért? Nem. Fasz az egyik, a másik nem. De mi az? Az apuka az apuka, azt vágom. A papa az mi? De hülye vagy. Apukája. Te még el se tudtad? Az apukád, de a papa az kértekem. Előbb mondtál ez a Tessa.
Mondd újra, nem értem oda. Apuka, apja. Szia. Amúgy a Dóra felfedeződve egyszer a családtagokat is elmondták angolul, és mondták, hogy mi micsoda. Hello. Mondták, hogy hülye vagy. Dórát a faszodra húznád? Ez jó, bezzeg. Azt sem tudja, mit jelent. Jó kis csaj. Mi? Mester. Magam az jó. Hallod? Hát én mondjam. 20 van. Akarodj el. Helyett húztam. Titokban maradok. Úgy, az van. Menj már el, 20 van. Titokban maradok. Bazd meg, megy ám a szang. Nem mondd el anyukámnak. Ha bejön, elkezd ordibálni. Tesó el van. Én ezt munktalom a gecibe. Tesó el van. Az mit jelent? Az, hogy buzi vagy. De amúgy én a Nem lányokat már másik szeretem. szoba Vortex valami. Várjatok, még hogy mondjak valamit. Várjál. Holnap is varozunk. Amúgy nekem User was moved out of your channel. hallott Vortex. Anyukám ide hozott egy WC papírt. És jó szaros? Frissen törölt, vagy milyen? Megszaglaltad? Jó van, én mentem legaljára. Sziasztok! Hello. Köszönöm szépen ezt az adást. Én is köszönöm. Sziasztok! Cheers. User in your channel timed out. Elment. Na, cheers. Hello. User left your channel.